Halló, halló, sziasztok, szép estét minden magyarnak, határon innen is túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Néha igazam van, néha tévedek, de mindig hozom a tényeket, hogy ti is alkothassatok saját véleményeket. Ne felejtjétek, a lényeget jót kell venni, pirosba, nem rossz, zöldet, magasba kezdjük. És a Mester 3-ossal lájkoljatok, osszátok meg a videót, illetve iratkozzatok is fel a csatornára. Aki még újjának ajánlom, hogy olvassa el a videók alatti leírást, nagyon sok hasznos információt fog találni benne. Többek között azt is, hogy kezdőknek, kriptóra befektetőknek, Bitcoin hírek kereskedőknek, kriptofólió hungry. És akkor nézzük is. Ja, mert elég nyomott napom van, lehet, hogy a híradó is ilyesmi lesz, majd meglátjuk, próbálok azért pörögni. Közérdekű sztori, szabványosítja a töltő kábeleket az Unió, már csak USB-C csatlakozó, hát arra állnak át, már csak azt lehet majd 2024-től kiadni. Így a fogyasztóknak egyetlen töltőre lesz szükségük ahhoz, hogy minden eszközüket fel tudják tölteni. Így néz ki a történet, és akkor itt a lényeg róla. Az új szabály életbe lépése után évente több mint 1000 tonna elektronikai hulladékkal kevesebb fog keletkezni. Mindezt pedig egyetlen rendelettel érjük el. Annyival csökkentjük a széndioxid kibocsátást, ami megfelel 10 millió okostelefon gyártásának. Emellett 2600 tonna nyersanyagot spórolunk. Mondanom sem kell, utóbbi manapság fontosabb, mint valaha, mondja az EU belső piacért felelős biztosa. Úgyhogy nem nyege, ugye elindulhatnánk meg ebbe az irányba, meg remélem, hogy az élettartam számítást is ki lehetne vezetni, még az egyetemen volt ilyen szabadon választható tantár, egy élettartam számítás, még nem azt vettem fel szabadon választhatónak. De ugyebár, hogy romoljon el, 3 évig működjön, aztán romoljon el. Ugyebár ilyen aljas módon gyártják a termékeket manapság. Na jó, azt mondja, hogy világgazdasági és kriptohírek, az Euronews-on mi minden volt. Charles Michel azt mondja, hogy Moszkva felelős, egyedül Moszkva felelős, a Oroszország felelős a globális élelmiszerválságért. Oroszország egyedül felelős ezért az élelmiszerválságért. Igen, egyedül, hiába a Kreml hazugság és dezinformációs kampánya. Saját szememmel láttam néhány héttel ezelőtt Odesszában. Több millió tonna gabona és búzareket konténerekben és hajókban, a fekete-tengeri orosz hadihajók és a szállítási infrastruktúra elleni orosz támadás miatt. Millions of tons of grain and wheat stuck in containers and ships. Ön, az orosz nagykövet elhagyhatja a termet, talán könnyebb nem végighallgatni az igazságot, fogalmazott. Vasily Nevenzi a orosz küldött hazugságok terjesztésével vádolta meg Charles Michelt. Mint mondta, az ilyen vádaskodás tökéletesen beleillik abba a képbe, amely szörnyetekként és barbárokként ábrázolja az orosz katonákat. Hát mert azok! Hát, hogyha úristen, miről beszélünk? Hát tiszta vicc. De hát ugye persze az emberek többsége szerint nem itt, hogy beletekertem, csak mondom, beleolvasok, hogy mit írnak kommentekbe, hogy de hát ez se, hát nincs igaza, nincs igazuk. Az Unió meg mindenki, a nyugat csinálta az élelmiszerválságot, nem Putyin, hát fantasztikus, úgyhogy vannak itt okosok mindenfelé. Tovább megegyezés, minimál bérrel kapcsolatban egyezkednek, hogy az Unióban egységes minimál bér legyen, hogy mihez viszonyítsák. Az uniós országoknak a háztartási cikkek és szolgáltatások kosara alapján kell meghatározniuk a minimálbérüket, a bruttó medián bér figyelembevételével. Van, akinek tetszik, van, akinek nem tetszik, úgyhogy hát majd meglátjuk, mi lesz belőle, de hát ezek a kosarak, hát az inflációt is ezzel a kosárral mérik, a felét nem mutatja ki a valóságnak. Jó, azt mondja, hogy CNBC-n mi minden volt. Na, Novavax, ezek még mindig covidoznak, most ők valami más proteines covid vakcinát akarnak kiadni, most azon engedélyeztetés alatt, de hát már hova. Na mindegy, és akkor a majomhimlő, 36 ezer majomhimlő vakcinát tettek elérhetővé rögtön, hogy jó, hogy legyen mindenképp. Hát már van 20 eset az USA-ban, úgyhogy na, mondom, hát nagyon kell az a 36 ezer. Mikor nem is egy komoly vírus az egész. Na de utána hoztak egy másik hírt, hogy na most már akkor megtolták a számokat, már világszinten mindent összeszámoltak, most már 1000 majomhimlős ember van. 1000 össze-vissza. A 8 milliárd emberből 1000. Jó. Nézzük tovább. A Világbank is azt már csökkentette a növekedési előrejelzését, figyelmeztet arra, hogy a 70-es évekhez hasonló stagfláció fog következni. És akkor, mondja, sok ország számára a válságot nehéz lesz elkerülni. Hát már a stagfláció úgy kezdődik, hogy nő az infláció, folyamatosan a gazdaság az nem megy sehova, megáll egy helybe, az a stagfláció. De ebből megér utána a válság, hogyha még csökken is a gazdaság, meg ez az. Azt mondja, hogy tovább az ingatlanokba még több pénz folyt most így be.
De már higgad le a piac, azt írják itt is az ingatlan piac, jó? És akkor következő cég, hogyha igen, meg kell fontolni, hogy ki milyen jelzálog hitelt engedhet meg magának, vagy lakáshitelt, teljes mértékben tisztában kell lenni a rizikókkal, mert ugyebár jönnek a törlesztő részlet emelések. Jó, azt mondja, hogy hát ez a tipikus, a nyugdíjjal kapcsolatos adókedvezmények, azok a gazdagoknak fognak kedvezni, nem a szegényeknek, meg a középosztálynak. Hát ez mindennel mindig így szokott lenni. Azt mondja, hogy ezek az ábrák mutatják, hogy hogy áll a világszintű ellátási lánc, így, hogy Kína se enyhített a zero covidon, beindult Kína. És akkor itt lát, hát mindegy, annyira nem is lepörgetem, hogyha valaki akarja nézegesse. A tengeri szállítmányozás 30%-kal alacsonyabban van, mint egy évvel ezelőtt volt. Jó, itt európai ellátási lánc, összességében a zöldek, itt az USA-ba. Úgyhogy kb. Ennyi. Jó, az a lényeg, hogy indulunk befelé, így, hogy Kína megint megnyitott már végre a hónapba. És akkor, na itt meg megint hozzák, amit mondok, hogy majd olyan számokat fognak manipulálni, hogy a szépet mutasson minden, és akkor hogy menjen a világpiac. Azt mondják, hogy már látszanak a jelei a növekedésnek, a plafonját eléri mind az infláció, mind pedig a munkák, az állások, úgyhogy most már csökkenni fog minden, azt mondják, úgyhogy hát pénteken valószínűleg kihozzák majd, hogy megint csökkent az infláció nekik papíron. Tovább az Evercore-tól azt mondják, hogy a medve piac már elérte az alját, 23 részvény nézegetnek, amikből venni kéne. Másik a Citibank azt mondja, megnevezi a legvonzóbb akciós tőzsdei részvényeket, amiket rögtön érdemes megvenni. Azt mondják, itt következőben a Bank of America, Amerika bankja azt mondja, hogy felejtsen mindenki a big tech-et, a nagy technológiai cégeket, és inkább kis technológiai cégekbe fektessenek, amik akár 100%-ot is nőhetnek. Tovább... Aha! Ja, igen, egy csalásokkal kapcsolatban figyelmeztetnek, hogy itt is már nem csak a kriptotérben, hát mindenhol az egész világon, mindenhol jelen van a csalás, hagyományos pénzrendszerűek, mindenhol. Itt azt mondják, hogy óvakodjon mindenki a állásajánlatokkal kapcsolatos csalásoktól, a stimulus csekkektől, az ingyenpénzes csalásoktól, meg az adóvisszatérítéses csalásoktól, mondja az USA NAV-ja, hogy ja, ott is mindenfelé csalnak, nem csak a kriptotérben van ez. Tovább, ez már félig kriptohír, azt mondja, hogy az Apple átalakítja az iPhone-ját, hogy pénzügyi technológiákkal foglalkozó szolgáltatás is legyen, és a PayPal-lal fognak társulni, és akkor, hogy mindent lehessen majd venni itt az Apple Pay-nek az applikációjába, jobbra-balra fizetgetni vele. A PayPal ugyebár ő kriptózik már egy éve, másfél éve lassan, úgyhogy valószínű, hogy az Apple-hez is bejönnek majd a kriptós fizetések nem sokára. Nagyon jó irányba halad itt a történet. Látják ők is, hogy ez a jövő, azt mondja, hogy jó, a Bitcoin 5%-a csökkent, lement 30 ezer alá, majd piaci áttekintésnél megnézzük, hol tart. És akkor CNBC jöttek eki plusz videók tegnap óta, jött 3. Ó, na, végre, a MicroStrategy felvesz, már rég vettek nagy tételbe Bitcoint. MicroStrategy most felvesz 2,4 billió dollár értékű hitelt, hogy Bitcoint vegyen annak ellenére is, hogy így össze-vissza mozog az ára. Hát most van akció, úgyhogy most kell venni egyértelműen. Így is, már későn csodálkoztam, hogy eddig még nem vettek valami nagyobb tételbe, amikor már 20 körül volt az ár. Jó, erről külön hír lesz, Bored Ape Yacht Clubot ezért megtámadták, és a... vagy hát mindegy, majd külön hírbe elmondom, nem úgy, hogy megtámadták, bár ilyen ellopták az adatait, próbálták ellopni egy pár embernek, aztán sikerült is. És akkor a kriptókkal kapcsolatban, az osztályozással kapcsolatban új kétpárti törvényt vezetnek be az USA-ba. Jaj, na ez az, amit akkor nem találtam. Beírtam, hogy kriptó, nem hozta fel ezt a hírt, ez egy CNBC-n pedig láttam ott is külön még, nem mindegy. Úgyhogy. Tehát az volt a lényege, amire a cikk főcíméből emlékszek, hogy igen, az alapanyag kereskedelmi szövetségnek akarnak inkább mindent átadni, és a legnagyobb részét a kriptóknak alapanyagként akarják besorolni, hogy ők csináljanak már valamit vele. Hát az USA tőzsdefelügyelete az csak szerencsétlenkedik, ugye már egy éve semmi komoly törvény nem hozott. Jó, azt mondja, hogy tovább mai nap hírei, a fő hír az ez lesz.
Jó. És akkor röviden, tömören beperelték az USA munkaügyi hivatalát, mert nem enged kriptóba fektetni. És akkor igen, és ők pedig mondják, hogy azért perelték be, mert meg akarják őrizni az amerikaiak jogait ahhoz, hogy szabadon fektessék már be a pénzeket abban, amiben ők akarják a nyugdíjra. Ne az állam mondja már meg, hogy miben lehet, meg miben nem. És igen, itt túlkapás, mert azt mondták, fenyegetőzött itt az USA munkaügyi hivatala, hogy oké, fektetnek kriptóba, csak akkor kivizsgálási program, meg minden, akkor ilyen olyan felülvizsgálatok lesznek, meg blablabla, bla, bla. Úgyhogy nyomja, hogy ő nem nagyon akarja engedni az egészet. Igen, ezt már elmondtam, hogy azt akarják megőrizni, hogy szabadon fektetessen be mindenki. És a felperes az a Foras All Inc. Incorporation, ez a cég, azt mondják, hogy ők voltak az elsők, akik bejelentették, hogy nyugdíjat lehet náluk kriptóba fektetni már. És akkor utána megjött, hogy bár a Fidelity is, és a Fidelity azt se tetszett, az USA munkaügyi hivatala a Fidelity ellen is ágál, hogy ne hagyják már az embereknek, hogy bitcoinba fektessék a nyugdíjuknak egy részét. Jó, nézzük tovább. Jó, a másik nagy híre, ez szerintem nagy hír, itt az első kriptojáték az Epic Games-nél, vagy blokklánc játék, de az már nem fért volna ki. Úgyhogy azt mondja, hogy vagy nyugati stílusú lövöldözős játék az Epic Games-nek a boltjába. Epic Games az nagyon nagy játékgyártó cég. Már hivatalosan rendes, hagyományos, fizetős játékok, vagy minden mellett, ott van, ott lesz most már ez a blokklánc játék is. És az Epic Games-nél, igen, itt a boltjában 194, közel 200 millió felhasználó van, és az Epic Games adta ki az Unreal Engine-t is. A lövöldözős játékoknak a motorja, a legtöbbet ezzel csinálják, vagy az nagyon arra van optimalizálva. Úgyhogy ez egy komoly cucc, és akkor Gia Grit, úgy hívják ezt a vagy nyugatos lövöldözős játékot, és a Gala Games vezérigazgatója azt mondja, hogy igen, ezzel jóvá is hagyták, ezzel látszik, hogy a játék szektornak egy új kora kezd kinőni most már, hogy meg az Epic Games-hez is fel tudták tenni a blokklánc játékot, ők is hirdetik. Egyébként azt mondják, hogy majd hamarosan jön a játék, még hivatalosan nincs kiadva, de már mutatják, hogy meg lehet majd ott fel lehet rá iratkozni, meg ez az amaz. És a Gala Games csinálta olyan FPS-eket, lövöldözős játékokat is, mint a Last Expedition, a Gala Music Platform, az már nem lövöldözős, mindegy. És aha, és terveznek egy NFT alapú esport játékot is kiadni, a Spider tankot, a Pók tankokat. És az... aha, mondja is, igen, a Gala Games-nek a vezérigazgatója, hogy ez egy nagyon fontos mérföldkő, hogy az Epic Games-nél most már el lehet érni a blokklánc játékot, és az Epic Games egy úttörő és előrelátó cég a videójáték iparban, és ez igen, ez legitimálja, hogy most már itt az új kora a játékoknak. És a könnyű hozzáférés a Web3-as játékokhoz az egy fordulópontot fog jelenteni azon a játékosok számára, akik még nem jöttek rá, nem látták, hogy járhatnak jól abból, hogy digitális tulajdonuk lesz, hogy már játékba belefektetik az órákat, játszanak vele az emberek, azt legalább valamit kapnak vissza, nem a semmiért játszanak. És akkor pluszba a Gala Games az egy Galaverse eventet, egy ilyen összeülés lesz valami találkozó is majd Máltában június 6-a és 9-e között. Ja, akkor ez már megy is most. A Gala Gamesnek valami találkozója. Jó, azt mondja, hogy nézzük tovább, a Citibank vezérigazgatója azt mondja, hogy valószínűbb, hogy Európa hamarabb fog válságba kerülni, mint az USA. Hát valami három R betűről beszélnek, hogy a világgazdaságra annak van nagy hatása, magyarul nem R betűk lesznek, de mindegy, a kamatláb, Oroszország, meg a válság, ezeket mondják, de aztán a háromban nincs benne a negyedik, másik fontos, az Európában az energia probléma, ugyebár annak is nagy hatása van. És a legnagyobb központi bankok már azt tervezik ugyebár, hogy emelik a kamatlábat, hogy az inflációval harcoljanak, és akkor úgy tűnik, hogy az Európai Központi Bank jó pár hónappal le van maradva az USA központi bankja mögött. Mert hát ők semmit nem akartak, Christine Lagarde mondta, hogy ő nem akar egyáltalán semmit emelni a kamatlában, majd talán esetleg valamikor 2023-ban.
És a válsággal kapcsolatban azt mondják, hogy természetesen ők nem akarják, hogy válság legyen. Hát, na persze, amikor már akkor miért van ilyen buborékos, hitelrendszeres világ, hogy egy terelúna az egész világgazdaság, hogy fedezet nélküli semmi műpénzekre épül az egész világgazdaság, ne hagyjuk is. Jó, hogy persze ezt nem akarják, de mondják, hogy de ettől függetlenül nem lesz könnyű elkerülni a válságot. Nézzük tovább, Elon Musk, igen, megvádolta a Twittert, hogy nem adja ki a... Ugyebár, hogy mennyi robot van, mennyi a mű profil, ami nem is emberek regisztráltak a Twitterre, hanem mennyi robot van regisztrálva a Twitterre, hogy azt láttassák, hogy több a felhasználójuk, hogy több pénzt adjanak nekik. És akkor benyújtotta az USA tőzsde felügyeletének is ezt a vádat. És mondják, hogy hát ugyanez elvégés lényegét elmondtam, hogy a hamis fiókokat próbálják, fel vannak háborodva, hogy miért nem adják ki az adatokat, ha már meg akarja venni itt az emberünk, akkor azt elérhetővé kéne tenni nekik. És mondja is Ila, hogy ő nem hiszi, hogy jól számolják ezt, hogy mennyi a robot fiók a Twitteren, és majd ő a saját elemzésével megnézi. És Elon Musknak a jogi csapata hozzá is tette, hogy ezek az adatok, ezek alapvető szükségességűek, hogy be tudják fejezni a vásárlást. Ez az alapja az egész üzleti, a Twitter üzleti modelljének, hogy mennyi felhasználója van ugyebár. És akkor... Jó, a csalórobotokkal kapcsolatban is írta Elon, hogy neki, hogyha meg tudja venni a Twittert, akkor arra van a legjobban felháborodva, hogy teli van csalórobotokkal, hogy már mindenféle csalásokat nyomnak itt a robotok a Twitteren, hogy átverik az embereket, és mondja, hogy ha sikerül megvenni a Twittert, akkor ez lesz, vagy ha belehalnak is, megpróbálja kiirtani a csalórobotokat a Twitterről. És egyébként a Twitter meg azt mondja, hogy a hamis felhasználók, vagy a robot felhasználók azok kevesebb, mint 5%-a, a Twitternek Elon Musk azt mondja, hogy több mint 20%-a a robot profil. Jó, nézzük tovább. A Bico, ez a TSL, Bico, ez a latin-amerikai kriptocég. Azt mondja, hogy összeállt az Addem Capital-lel, hogy kripto befektetéseket nyújthassanak Latin-Amerikában. És mondják is, hogy a kriptók és a DeFi protokollokban megvan az a lehetőség, hogy Latin-Amerikában ugye mindenki hozzáférhessen a pénzügyi rendszerekhez, nem csak akinek pénze van, meg rendes folyamatos fix bevétele, hanem bárkinek lehessen bármilyen, bárki hozzáférhessen a pénzrendszerhez, mert hát ez a hagyományos bankrendszer, ugye bár kirúgják az embert, hogyha nincs elég pénze, meg ilyenek, nem is tudtak neki számlát. És akkor a Bico hogyan itt a képbe? A Bico az egy kriptotős, de és ők fogják majd, hogyha valaki kriptót visz az Addem céghez, akkor azt a Bico fogja átváltani az Addem cégnek papírpénzre, és ezzel egyszerűbb lesz az Addem cégnek, mert nem kell mindenféle hivatalosan törvények megfelelni ennek annak szabályozásoknak, mert hogy a Bico az már alapból ott már megvannak, be vannak vezetve a kripto szabályok, hogy mit hogy kell, hogy mindenki regisztráljon fel, meg fotózza be magát, meg a személyét, meg minden egyéb, úgyhogy ezt a Bico megoldja nekik, így már az Addem cégnek könnyebb lesz, ezzel nem kell végigmenni ezen a procedúrán, mint összeálltak. Jó, és azt mondja, hogy jó, a bitcoin bányászat nehézsége az egy picit csökkenni fog, egy 0,5%-ot, nem nagy vasszid az. Úgy néz ki majd most ezen a héten, és jelenleg a számítási kapacitás az érni 235 exahash másodperceként, feltörhetetlen a bitcoin rendszere még mindig. Itt számítási nehézség. Ami érdekes, hogy pár héttel ezelőtt még a három legnagyobb bitcoin bányászmedence nem tette ki az 50%-ot, csak 49 és felett, vagy valahogy úgy. De most már több mint 50%-ban van a három legnagyobb bitcoin bányászmedence, ahogy nézem. A Foundry 23,5%, az Endpool 17,5%, az F2Pool meg 13,5% kb. Jó, nézzük tovább. Na, két tokenizált arany kripto projekt is masszív növekedésnek indult az elmúlt 15 hónapban. Az arany az keményen 15 hónap alatt kb. Majdnem több mint egy év alatt nőtt az arany. 1790 dollárról unciánként 1853 dollár. Több mint egy év alatt nőtt az arany 3,5%-ot. Atya úristen, ebből látszik, hogy halálra van manipulálva az egész piac. És akkor a PAXG, ugyebár az egyik a PAX Gold, annak a piaci értéke az 400%-ot nőtt 2021. február óta. Az XAUT, a Tethernek az arany kriptója, az meg 250%-ot nőtt. Ezóta a kettő együtt most már 1 billió dollár értéket tesz ki. Hát én erről még mindig azt mondom, hogy
Most azért, hogy papírja van valakinek arról, hogy van aranya, attól még, hogyha eljön a válság, meg ilyenek, attól nem lesz aranya. Most ha a cég nem adja oda, vagy becsődöl, akkor most lobogtathatja az ember a papírt, hogy hát de nekem van róla papírom, vagy van róla, vagy azt írják a számok itt, vagy hát nem mindegy. Úgyhogy ez furcsa. Én azt mondom, hogy aranyat úgy, hogyha kézzel meg tudja fogni az ember az aranyát, meg ott van bent a polcán, vagy a széfébe, vagy akárhol, akkor van igazán aranya. Nem akkor, hogyha valami cég a háttérben azt mondja, hogy na, akkor vesz neki. Valahová már, hogyha csődbe megy, akkor utána mi van? Na jó. A Luna 2.056%-ot csökkent az ára múlt hét óta, ugye már felment 10 dollárra, 11-re is, most még 4-5-ön van. És akkor még itt Fatman, egy ilyen kiszivárogtató ember, ő vádolja azzal őket, Dogecoinékat, hogy árnyék pénztárcáik vannak, amiken itt a Luna alapnak 42 millió új Luna tokenük van. Árnyék pénztárcákon, hát ez igaz volt sem, a franc se tudja, majd meglátjuk, hogy megy a Luna ára tovább. Aha, Dél-Korea, most már ugye már múltkor is kihoztam nagy hírnek, hogy Dél-Koreában már a kormány fektet be a metaverzumokba. És akkor most már elértünk addig, hogy most már mindenféle projektek pályázhatnak, és akkor a Dél-Koreai Tudományos és Informatikai Minisztériumnak az igazgatója azt mondja, hogy ezzel a projekttel, hogy támogatják a metaverzum projekteket, ezzel bebizonyítják, hogy az ország piacvezető szeretne lenni a metaverzum térben, terében, és akkor 4 céget fognak kiválasztani, és mindegyik 160 ezer dollárt fog kapni további fejlesztésekre, úgyhogy már állami szinten megy a metaverzum Dél-Koreában. Tovább, az NFT eladások 65%-kal csökkentek az előző hónaphoz képest, a Google keresőjébe se nagyon keresnek az NFT-re, mint kifejezésre már. Emellett az Euróvízió győztesei, a Kalus Orchestra elárverezték, ha jól tudom, a mikrofont, amit ott kaptak, és ezzel a Meta History, a Meta Történelem Múzeumába, Ukrajnába ott volt ez elárverezve, és akkor 900 ezer dollárt tudtak gyűjteni belőle jótékonyságra. Oké, azt mondja, hogy a Bored Yacht Clubnak a Discordját megtámadták, és azt mondják, hogy ez a támadó, ez valószínű, hogy előző NFT halászós csalásokhoz is köze volt, hát ez a phishing scam, ez a halászós csalás, de majd mindjárt itt közben lesz is, elmondják, hogy mi a lényege. Ugye próbálják az embernek az adatait leszippantani, hogy jaj, biztonságos, add meg minden adatot, meg a jelszavadat, és akkor megadod, azt ellopják a pénzed. És akkor június 4-én volt ez a támadás, ez a legfrissebb most. A Web3 és Blokklánc auditáló és biztonsági cég, a Certik vizsgálta itt az esetet, ugye már neki is van, nekem is CTK. A tokenje, én is fogom 1,5% a Certiket, és a Certik jelentésében az áll, hogy ez a halász oldal, ez fullba lemásolták, nagyon apró eltérések vannak, de telibe lemásolták a Bordékja klubos honlapot, és akkor azzal verték át az embereket. Nem volt semmilyen szociális média link rajta, de volt egy olyan fül, egy olyan mező a honlapon, a honlap másolaton, amin azt írták, hogy ingyen földet lehet kapni itt az ApeCoin-nál. És akkor és úgy szedték el az adataikat, de előtte mondják, hogy már április 25-én is megtámadták, akkor az Instagram fiókját támadták meg a Bordékja klubnak, és akkor a hacker 888 Ethereumot tudott leszippantani. Mert hogy ingyen ajándékozásos csalást tett fel, és akkor a felhasználóknak ki kellett tölteni egy biztonságos kérdőívet, hogy ingyen évkonyt kapjanak. És akkor jövőben kitöltötték a biztonságos kérdőívet, ellopták az összes jelszavukat, leszették az összes NFT-jüket, meg mindent. Úgyhogy ilyenekre nagyon vigyázni kell. Tovább egy kínai cégnek, kínai cégnél 8 millió dollár sikasztott a vezérigazgató, amiből bitcoin bányászgépeket vett. Azt írják, hogy 2021. január és szeptemberre közt a cég szervergépekért fizetett 4,1 millió dollárt, de ezek nem jelentek meg a könyvelésben, hanem helyettük bitcoin bányászgépeket vett itt a vezérigazgató, aztán, mert ez csak 4,1 millió dollár, aztán még 3,8 millió dollárt még arra költött a vállalati pénzekből, hogy ezeket úgy felállítsa, meg helyük legyen, meg működjenek, meg minden egyéb. És akkor jelenleg nincs is az országban, úgy látszik elmenekült, úgy gondolják itt az emberünk.
Jó, Bélánál mi volt a frisseket, még nem tudom, azt majd a híradó után fogom megnézni, de tegnap este mit hozott? Egyszer félelemindex, ez itt megint mutatja, hogy itt van egy, ez egy vörös gócpont, hát ilyenkor kell venni, mikor vörösben van minden. CPI, jó, meglátjuk, hogy mennyit fognak hazudni majd, hogy mennyivel csökkent az infláció, 8,3-ról arra számítanak, hogy 8,2-t fognak kiírni a papírra a péntek délután, 14:30 magyar idő szerint. 70 billió dollár folyt be a kriptopiacokba 24 óra alatt, ahogy a Bitcoin megtörte a 31 ezret tegnap. Likvidációk, jó, azt meg külön megnézzük a piaci áttekintésnél. A Hut 8 Mining azt mondja, hogy igen, hát itt a lényeg az kell, de mondjuk ami érdekesség, hogy átlagosan a Hut 8, a Hut 8 az a legnagyobb kriptobányász cégek közt van, nem ő a legnagyobb, de úgy mondjuk a top 3, top 5 ilyesmivel benne van, és ők is egy naponta 10 bitcoin tudnak csak kibányászni kb. Ugyebár annyira kevés van, meg annyira lassan jön már, meg fogy folyamatosan a bitcoin. És a másik pedig, hogy 100%-át a bitcoinnak, amit kibányáztak, azt megőrzésbe letették, tehát ők hosszú távon tartják őket, biztos, hogy a bányász cégek legalábbis a Hut 8 se fogja eladni, de a többi bányász cég is így nem várják maguk alatt a fát, hogy eladják a bitcoint, hogy levigyék az árát a tőzsdén, megvárják, még szépen felnő, majd talán esetleg később, vagy még akkor se. Jó, és akkor itt még mik voltak? Ja, hogy mennyi bitcoin van még hátra, mennyit ki lehet bányászni, ugye már 21 millióval indult 2009-ben, aztán már... Hát már 90% aki van bányászva, 9,5% valami ennyi maradt már csak hátra, de hát az majd 2x140-ig el fog húzódni. És akkor... Alvó bitcoinoknak... Ja, dormanci... Hát az alját, megint egy mutató, hogy itt vagyunk megint az alján. Oké. Mi van még itt? Fraktál mintázat, jó, itt is hoznak valamit, itt is itt az alján, most kéne felfelé menni. Azt mondja, hogy ja, ez a teljes piaci értéke, de akkor mi, ja, itt volt a fraktálos, jó, a fraktálos se hagyjam ki. Itt is beúztak valami, de hát ez hogy? Hát egyes, hát itt meg az hozzáér, akkor legalább ott is hozzáérhetne valami, meg ott le van csapva a teteje, itt is le van csapva, ez nem tudom, úgy randomra behúztak valami vonalat, vannak ilyen futságok, bármi bele lehet magyarázni, úgyhogy minden nap van egy tucat ilyen, hogy miért mennénk fel. Amúgy tényleg fel kéne mennünk, de valami kicsit erőltetett szerintem ebből. Na itt, hogy ugyebár még mindig azok a bitcoin pénztárcák, amikkel legalább vagy 100 000 forint értékű bitcoin van, azoknak folyamatosan nő a száma. Még ha lent van az ár, akkor is. Jó, és erősen tartják igen az emberek a bitcoint. Most hát tényleg ott vagyunk, hogy aki akarta, az eladta, aki meg eddig nem adta, ez most már meg úgyse fogja ilyen árakon. Jó, ennyi volt ma a hírekben, haladok tovább piaci áttekintés irányába, nézzük, hogy feljöttünk-e 30 000 fölé, vagy még picit mindig alatta van a bitcoin. Addig is, sziasztok!